Hát ez valami fantasztikus, hogy eljutottam odáig, hogy most tudok róla beszélni. Én tudom, hogy az teljesen kortalan, hogy az embernek mikor, miben van a kiélési formája. Mindig van valami, csak akarni kell, meg csinálni kell. Hát mondj még egy 90 éveset az én koromban. Én nem ismerek más Igen. 90 évest. Igen, És olyat meg pláne nem, aki kortárs táncelőadásban igen, akar szerepelni. igen. Sziasztok, én Szabó Réka vagyok, a Tünet Együttes művészeti vezetője, és a Sírással nem megyünk semmire című dokumentumfilm rendezője. Ez a film arról szól, hogy Fahidi Éva, aki 90 éves holokauszt túlélő, hogyan jut el életében először egy táncszínpadra, és hogyan táncol majd életében először közönség előtt. Partnere majd Czuhorka Emese, a 32 éves táncosnő lesz. Ahhoz, hogy ezt a filmet be tudjuk fejezni, le tudjuk forgatni még, és az utómunkálatait finanszírozni tudjuk, ehhez kérjük az önök segítségét. Nagyon el akarom mondani, amit akarok, és minden létező dologgal ki akarom fejezni. Ez egy olyan hihetetlenül izgalmas folyamat, amin keresztül az Évának úgy derül ki a saját személyes holokauszt története, élete és világlátása, hogy közben egy nagyon jelen idejű kihívás zajlik. Ez most nem egy taktusra. Nem baj, nem baj. Mi az, ami őt ilyen módon összetartja, és ami Hát, ha vissza. ezt a kísérletező kedvet és nyitottságot megadja neki? Csak lebegünk. Lebegünk a föld fölött. Nem jutnak eszembe a traumáim, a fájdalmaim, hogy egész életem egy vége láthatatlan veszteséglista. Azt próbáljuk kideríteni, hogy Éva, aki mindenkiét és mindenét elveszítette, honnan meríti ezt az élet elixírt. A traumáiddal együtt kell élni. Nem az kell, hogy megbolondulj a traumáitól, mint sokan, hanem együtt kell vele élni, fel kell tárni, magadba meg kell beszélni. Mert nem lehetek boldogtalan tőle, mert nem tudom megváltoztatni. És én boldog akarok lenni.